Következő alkalom, amikor benyújthatják majd a pályázatukat, az szeptember lesz, hiszen mindig a vizsgai időszakot követő következő fél évre szeretnénk ezt a támogatást számukra biztosítani, ezzel is jelezve, hogy az önkormányzat számít a fiataljaira. Bízunk abban, hogy ezzel az ösztöndíjjal is egy kicsit a városhoz való kötődést is tudjuk erősíteni, és ha is amennyiben az életük úgy alakul, hogy Bátaszéken megtalálják a számításukat, bízunk benne, hogy a tudásukat azt a kisvárosunk fejlődése érdekében majd kamatoztatni tudják.